A Székely Fatelep egy családi vállalkozás, amely 4 éve üzemel. Épületekhez minőségi fenyőfűrész árut árulunk, gyalulunk és impregnálunk is igény szerint. Árulunk továbbá nagy választékban és minőségben OSB lapokat, lambériát, hajópadlót, szélezetlen faanyagot, vasárút festékeket, tetőfóliát, zsindelyt és kiegészítő termékeket, amik a tetőhöz szükségesek. Kérésre 24 órán belül kiszállítjuk a megrendelt anyagot, még a nagyobb mennyiséget is. Az udvarias kiszolgálás nálunk nagyon fontos. Kollégáink szakképzett hozzáállása nagy segítség a vásárlók számára. Állandó akciókkal várja önt is a Székely Fatelep a 16. kerületben, az Újszác utca 47/D szám alatt. Látogassa meg honlapunkat www.székelyfatelep.hu.